Az univerzumban sokan nevezik magukat hódítóknak, de csak egyetlen lény létezik, aki számára a halál nem félelem, hanem a legnagyobb dicsőség. Ő Battle Beast. A csúcsragadozó, aki nem csak szembe mert szállni a viltrumiakkal, hanem megszállottan keresi azt az egyetlen harcost, aki végre képes lenne megölni őt. A legtöbb szuperhős történetében van egy pont, ahol a főhős rájön, hogy nem ő a legerősebb. Mark Grayson számára ez a pillanat az első évad 5. epizódjában jött el, méghozzá brutális hirtelenséggel. Emlékezzetek arra a képsorra, amikor egy fehér sörényű, oroszlánszerű lény egyetlen bárcsapással küldi padlóra a teljes glóbőrzőit. Ott abban a véráztatta másodpercben a sorozat nézői, és Mark is megtanulta a leckét. Létezik valaki az univerzumban, akitől még a viltrumiak is ösztönösen tartanak. Ő nem egy klasszikus gonosz, nem akarja leigázni a földet, és nem érdeklik a politikai játszmák. Battle Beast eredeti nevén Tok története a Dorn bolygón kezdődik a leonidák népe között. De fontos megérteni, hogy ő nem csak egy átlagos tagja a fajának. A leonidákat egy ősi genetikai átok sújtja, minden generációban születik egy harcos, aki mérhetetlen fizikai erővel és egy szinte csillapíthatatlan vérszomjjal jön a világra. Ez nem egy választott út, ez egy kőkemény biológiai kódolás. Tok esetében azonban ez a folyamat szintet lépett. Ő nem egyszerűen a generációja legerősebbje volt. Ő lett a leonida faj történetének abszolút genetikai plafonja. Egyfajta statisztikai hiba a természetbe, aki annyira messzire jutott az erő skáláján, hogy utána már nem maradt hova fejlődni. Tok ereje olyan szinten volt felette a saját népének, hogy a bolygóján eltöltött évei alatt konkrétan kiirtott mindenkit, aki fegyvert mert fogni ellene. És itt jön a történetének legérdekesebb, szinte tragikus paradoxona. Sokan gondolhatnánk, hogy a leonidáknak csak meg kellett volna várniuk a következő generációt, egy újabb bajnokot, aki majd jól móresre tanítja Tokot. De a helyzet az, hogy Tok pont erre vágyott volna, ez a legironikusabb az egészben. Ha született volna egy nála erősebb leonida, Tok lett volna a legboldogabb lény a galaxisban. Ő soha nem félte a trónfosztást, ő kifejezetten vágyott rá. Az egész élete egyfajta öngyilkos küldetés volt, keresett valakit, aki végre képes végezni vele. Ha a saját népe kitermel egy még nagyobb szörnyeteget, Tok nem elmenekült volna a bolygóról, hanem örömében dorombolva ment volna bele a pofonba. Mivel azonban ez a kihívó soha nem érkezett meg, Tok annyira hatékonyan végzett a dolgával, hogy akaratlanul is elhozta a teljes békét a Dorn bolygóra. Egy véres utópiát teremtett, ahol nem maradt több ellenség, nem maradt több kihívás, egy olyan lénynek, akinek az erei között nem vér, hanem tiszta adrenalin és harci láz kering, a béke nem áldás volt, hanem a legkínlóbb börtön. Ezért döntött úgy, hogy elhagyja a saját világát. Nem hódítani indult, mint a viltrumiak, ő egy galaktikus vándorként kereste azt a méltó ellenfelet, aki mellett végre nem érzi magát megalázóan, unalmasan erősnek. Számára a csillagközi utazás nem felfedezés, hanem egy végtelen vadászat, a saját megváltása, a saját végső csatája után. Sokan felteszik a kérdést, ha Battle Beast ennyire erős, miért hagyta életben az őrzőket és Markot az első találkozásukkor? A válasz a karakter morális iránytűjében rejlik, ami radikálisan eltér bármelyik másik szereplőjétől. Tok nem kegyetlen a szó hagyományos értelmében. Ő megveti a gyengeséget, de nem élvezi az ártatlanok kínzását. Amikor végignézett a földön vonagló hősökön, nem győzelmet látott, hanem egy rakás rovart, akinek a megölése nem hozott volna neki dicsőséget. Számára egy olyan ellenfél kivégzése, aki nem tud érdemben visszavágni, nem diadal, hanem sértés a saját erejére nézve. Amikor később csatlakozik a bolygó koalíciójához a viltrumiak ellen, az sem a galaxis megmentése iránti vágyból teszi. Nem érdekli a szabadság vagy a demokrácia, őt egyetlen dolog mozgatja, a viltrumiak hírneve. Úgy tekint rájuk, mint a galaxis legnemesebb vadjaira. A koalíció titkos fegyvere lesz, de ő maga ezt csak egy belépőként tekinti a legnagyobb arénába, ahol végre olyan mészárosokkal nézhetne szembe, mint Conquest vagy Thrag. Tok nem tárgyal, nem taktikázik.
Ő egy elemi erő, akit ha elszabadítanak, csak pusztítást hagy maga után, amíg meg nem találja a falka vezért. Beszéljünk egy kicsit a nyers adatokról, mert Battle Beast ereje nem csak képregényes túlzás. A lore adatok alapján Tok olyan fizikai szinten mozog, ami messze felülmúlja a legtöbb Viltrumit. Nem csak arról van szó, hogy nagyot üt. Az érzékszervei, a hallása és a szaglása olyan éles, képes a vér szagát és a mozgás keltette rezgéseket az űr vákumában is követni. Képes bolygóközi távolságokat átszelni és napokig, sőt hetekig harcolni pihenés, evés vagy alvás nélkül. Ha azt hiszed, Battle Beast csak egy nagy rönőtt macska egy buzogánnyal, akkor hatalmasat tévedsz. De nézzük meg a kérdést, ami mindenkit szétfeszít. Mi történne, ha Omni-Man és Battle Beast szemtől szembe kerülnének? A válasz az, hogy Nolan valószínűleg élete leggyorsabb és legbrutálisabb vereségét szenvedné el. A fegyverzete a jellegzetes hatalmas buzogány és a bágya nem csupán díszlet. Ezeket olyan ritka, sűrű anyagokból kovácsolták, amik kibírják azt a felfoghatatlan nyomást, amit Tok fejt ki minden egyes mozdulatánál. Gondoljatok bele, egy átlagos szuperhős fegyvere darabokra törne, ha egy Viltrumi koponyájába csapódna, de Battle Beast eszközei pont arra lettek tervezve, hogy átszakítsák a galaxis legkeményebb védelmét is, a regenerációs képessége pedig szinte ijesztő. Láttuk a képregényekből súlyos, halálosnak tűnő belső sérülésekkel, sőt kilógó belsőségekkel is képes ugyanolyan intenzitással folytatni a harcot, mintha csak egy karcolást kapott volna. Nála a fájdalom nem hátráltató tényező, hanem üzemanyag. És elértünk ahhoz a ponthoz, ami Battle Beast karakterét örökre beírta a popkulturális legendák közé. Ez az a pillanat, amit minden rajongó lélegzett visszafolytva vár a sorozatba, az összecsapás Treggel, a Viltrumiak Grand Regentjével. Amikor ez a két titán végre találkozott, a galaxis megállt egy pillanatra. Ez nem egy 10 perces bunyó volt, mint amit a legtöbb filmben látunk. Ez a két szörnyetek 12 napon át mészárolta egymást megállás nélkül. Bolygókon gázoltak át, miközben darabokat téptek ki egymás testéből. De itt mutatkozik meg Tok valódi lelke és a becsülete. A harc kezdete előtt Treg már sérült volt egy korábbi találkozás miatt. Bárki más kihasználta volna ezt az előnyt, de nem Battle Beast. Ő nem egy könnyű győzelmet akart, ő azt a harcot kereste egész életében, hol az esélyek egyenlőek, ezért fogta a saját bágyát és szeme láttára felvágta a saját hasát, súlyosan megsebezve magát, hogy kiegyenlítse a feltételeket. Ez a gesztus nem őrültség volt, hanem a végső tiszteletadás a harc művészete előtt. Ez a 12 napos küzdelem a képregény történelem egyik legtisztább, legbrutálisabb és legőszintébb pillanata. Két lény, akik annyira magányosak voltak az erejükből, hogy végül csak egymásban találták meg a méltó társat a harchoz. Battle Beast története egy olyan irányba mutat, ahol a nyers erő és a becsület végül elkerülhetetlenül találkozik. Ő nem egy hódító, nem egy zsarnok és nem is egy szuperhős. Ő az univerzum utolsó igazi ragadozója, egy tragikus figura, aki számára ez a világ túl kicsi, és az ellenfelek többsége pedig túl gyenge. Tok karakterében az a legvonzóbb, hogy emlékeztet minket egy fontos igazságra. A végtelen erő nem boldogság, hanem teher. Egy harcos, aki annyira magányos a saját legyőzhetetlenségében, hogy minden egyes útja, minden egyes összecsapása egyfajta spirituális keresés. Olyan kihívást kutat, ami végre értelmet ad a létezésének. Ha valaha megkérdezik ki az Invincible univerzum legemlékezetesebb karaktere, a legtöbben Markot vagy Omni-Man mondják majd, de akik igazán ismerik a lore mélységeit, azok tudják. Battle Beast az a lény, aki előtt még az istenek is fejet hajtanak. Ő nem csak egy harcos, ő a mérce, amihez mindenki mást mérnek ebben a galaxisban. Battle Beast megtalálta a méltó ellenfelét Treg személyében, de mi történik akkor, ha egy Viltrumi nem a becsületet, hanem a puszta korlátok nélküli szadizmust választja? Létezik egy karakter, aki még Tregnél is több vért ontott, és aki Mark Grayson életének leggyötrelmesebb pillanataiért felelős. A következő részben elhozom nektek a Viltrumi birodalom legvérengzőbb mészárosát, akinek az arcán minden heg egy elpusztított világ emléke. Tartsatok velem legközelebb is, amikor kielemezzük
Conquest sötét történetét.